Köszöntöm Önöket! A Múltidéző mai adásában nem valakinek az életét, munkásságát mutatjuk be, hanem ellátogatunk azokhoz a vezetőkhöz, akik az elmúlt mintegy 3 évtizedben azon fáradoztak, hogy tavaszt varázsoljanak a lelkekbe minden év decemberében. Ellátogatunk a TG Virágdekorba, és beszélgetünk Téglás András igazgatóval, valamint Udvarhelyi Istvánnal, akkori AMK igazgatóval, hiszen ők kezdték el ezt a folyamatot. Mesél nekünk az akkori polgármester Schindler János arról az időszakról, amikor már az önkormányzat szervezésében zajlott a virágkiállítás. Illetve megkérdezzük Hasszilló Ferenc polgármestert, hogy ma, 2011-ben mit jelent a flóra a városnak. Ha tehetik, tartsanak velünk! Egy keddi napon látogatott el a Múltidéző stábja a május 1-téri iskola komplexumba, a TG Virágdekor szakképző iskolába. Csatlakozott hozzánk Udvarhelyi István egykori AMK igazgató is. Amikor felmentünk az igazgatói irodához, már díjak sokasága fogadott bennünket a folyosón. Olyan díjak, amelyeket ott tanuló virágkötők érdemeltek ki munkájuk elismeréseként valamelyik flora virág kiállításon. Ha önöknek is feltűnt, hogy a mostani plakátokon már a Virágfesztivál felirat szerepel, az nem véletlen. Hogy mi volt ennek az oka? Erről faggattam Téglás András igazgatót és Udvarhelyi István nyugalmazott vezetőt. 1982-ben alakult meg a Virági Zöldségkertészek köre itt Kecelen. Már akkor a megalakulás után egy olyan célt tűztünk ki magunk elé, hogy valahogy be kell mutatkoznunk az ország egész területén. Tehát már akkor úgy éreztük, hogy szükség van arra, hogy nagyobb erőt képviseljünk, mert az akkora idők egy kicsikét más szelek fújtak még. Tehát valahogy ott nagyon megtanultuk mi, hogy egységbe az erő. Jöttek a nyári beszélgetések, elképzelések, és valahogy november előtt egy-két hónappal jött az, hogy csináljunk egyszerűen virágkiállítást. Ki volt az az ember, akit először megkeresett ezzel az ötlettel? Hát ugye, aki itt ül közvetlen mellettem, a Pista bátyám, őt kértem én, megkérdeztem meg, hogy mi volna, hogy tudna-e helyet adni egy ilyen jellegű elképzelésnek, de mi nem egy évre gondoljuk, mi több évbe gondolkozunk, és bízunk hozzá, hogy ez egy sikeres rendezvény lesz. Én egy kicsit meglepődtem, mert hozzászoktam ahhoz, hogy emberek nyüglődnek, és vakarják a fejüket a válasz helyett. Egyből azt kaptam, hogy nézzünk körbe, hogy van-e megfelelő hely. Körbenéztünk, a válasz egyértelműleg az volt, hogy csináljuk. Visszaemlékezni sohasem könnyű. Ez alkalommal viszont csupa szépre emlékszik vissza Pista bácsi, aki már a kezdetektől fogva tudta, hogy ez egy olyan rendezvény, amely a város érdekét szolgálja. Én
Én nagyon szívesen emlékszem vissza 1982-re, amikor a Bandi barátom megkeresett a világkiáltás ügyében. Közben én egy másik országos témára is készültem, mert a Kecskemét az általános művészeti központ is országosan kifutott, hiszen 1981-ben avattuk a piros iskolát. Most a Bandi az is keresett meg, ez egy olyan épület, hogy itt lehetne világkiállítást rendezni, mert a kettősség előtt álltam, mert országos tanácskozás volt 82 edző tájában a mi intézményünknél, amit a Népüres Intézet és a Minisztérium szervezett Kecelre. Heves megyétől Dunántúlon Baranya, Torna megyéig, keresztül Vas megyéig, vagy északtól délig. 18 helyen volt Magyarországon akkor általános központ, Bács megyében egyedül Kecelen. Mi volt a második lépés? A második lépés az, hogy hogyan tovább, kik fognak segíteni. És nagyon szűk körbe átbeszéltük, tehát szakmailag, hogy ha nagyon sokat bevonunk a szervezésbe, akkor mindenki mást akar, és abban maradtunk, hogy mindössze 2-3 fő, akivel ezt konkrétan megbeszéltük. Most ez a 2-3 fő ugye a saját berkeibe ment és próbált ezt tovább vinni, ugyannyira, hogy az első bemutatkozásunk annyira jól sikerült, én most is ezt mondom, hogy nagyon sok jelenlegi virágkiállítás megirigyelhetni. A másik az, hogy a termelők eljöttek, ez egy dolog. De a másik dolog az, hogy az ország egész területéről jöttek ide építeni a kiállítást, segíteni. Ez szintén azt hiszem, hogy Istva bátyám el tudja mondani, amire mi se gondoltunk. Olyanok, akik előre nem jelentkeztek be, jöttek, hozták, hogy mit tudnak segíteni, és így alakul ki az első év. A műsor előtt már beszélgettünk arról, hogy, illetve említette, hogy azért rengeteg társadalmi munka volt. Hogyan tudjuk elképzelni itt a készülődést? Reggeltől késő estig megállás nélkül mindenki pakolt, segédkezett, és jöttek az árusítók, vagy kiállítók. Na most ez szó szerint így van, ma is így van egy kiállításon, hogy megvan, hogy mikor van a megnyitó, és valamennyire az ember visszaszámol, és éjjel-nappal csinálja a kiállítást. Mi most is ehhez vagyunk hozzászokva, de akkor még nem voltunk hozzászokva, amatőrök, tanulók voltunk, és ez kellett valahogy nagyobb szorgalommal, nagyobb igyekezettel bepótolni. De mire a megnyitó volt, akkorára minden helyén volt. Van egy híres vendégkönyv, amelyet már sokan láttak és sokan is írtak bele. Természetesen több meghívott vendég forgatta már ezt a virágkiállítások alkalmával. Egy vendégkönyvet fektettem fel igazgatóság ideje alatt. És ami Kecellel kapcsolatos cikk megjelent az újságban, újságokban, azt kioldoztam és beragasztottam. Ma már ez történelem. Például az első virágkiállítás alkalmából ilyen cikk jelent meg ugye nagy betűkkel, hatalmas, mozgalmas hétvége Kecelen. Én hatalmas azért akartam mondani, mert hatalmas sikert adtunk. Tehát mozgalmas hétvége Kecelen, és ez még ma már nincs az élő sorában, nagy Otto újságíró írta, és kérdés szépen itt írja a kettős rendezvényt, országos szintűt, amit mondottam is, és itt írja, hogy a keceliek mit kezdeményeztek, Téglás András nevét én kiemelem, mert a virág és zöldség kertészek vezérlakja volt. És kérem szépen a tábor, a szakmai mag meg volt. Na most kihasználva a gyerekeknek is a jelenlétét, a gyerekeken keresztül is értesítettük, ilyenbe benne voltam, szülőket, minden. Na de a sajtó, az meg aztán megye határon belül, megye határon túl, szintén mindenkit kérem szépen tájékoztatott, hogy mire készülünk. Tehát itt a lakosság is szinte hogy hívákban volt, készült, várta, hogy tényleg, hát még ilyen nem volt, akkor mi lesz itt Kecelen, várták nagyon. Milyen környékbeli vagy a környéken távolabbi nagyvárosokból hívtak vendégeket? Hát Debrecent is tudok mondani példát, meg Pécs, meg hát mondjuk már Pécs is megyégú város, tehát Szeged, hát Budapest. Magánkertészek, de nagy gazdaság, a Sasad, a Rozmaring, Cseppeli Duna, TS kertész cég is eljött Kecelre. Mikor alakult át a virágkiállítás nemzetközivé? Hát én azt hiszem, hogy a következő év már sorsdöntő volt. Következő évben már jöttek külföldről,
még akkor nem sokan, de a harmadik évben már szinte tömegével jöttek a külföldi kertészek. Tehát a világ minden tájáról, tehát a legnagyobb francia cégek itt voltak, a holland cégek, a német cégek, és kutatók is már attól kezdve jöttek. És amiért én nagyon kellemesen emlékszem mindig vissza, be tudtuk azt bizonyítani, hogy nem az számít, hogy hol élünk, hol vagyunk, hanem az számít, hogy milyen szakmai munka folyik. De ha visszanézzük a régen fölvett filmeket, én azt hiszem, hogy érdemes egy kicsit elnosztalgiázni. Most egy picit változnak az idők, de nem indokolja azt, hogy most ennyire ne legyen virág. Ennyi év távlatából és ilyen szakmai tapasztalattal, rálátással, rögtön a kezdetektől, képes-e megújulni, képes lesz-e megújulni a virágkiállítás, képes lesz-e hasonló képet mutatni, mint az első pár évben, hogy virágok tömkelege, virágtengereket láthat az ide látogató? Nekem az a véleményem, hogy akarat kérdése, személy kérdése, ha lesz egy olyan fiatal, vagy fiatal csapat, aki összefog, de helybe, nem idegenek, akkor igen. És ha át van tudatosan előre gondolva. Tehát egy picikét más, nem szervezési dolgok ezek. Ezek szakmai dolgok. Tehát ha a szakmabeliekhez el tudunk jutni, vagy el tudnak azok a mostani fiatalok jutni, akkor igen. Ha ezt nem teszik meg, akkor sajnos csak a múlt. A virágkiállítások lehetőséget adtak nemzetközi kapcsolatok kiépítésére is, ebben élen jártak a kezdeti években. A 92-es Floriade nagyon jó példája volt ennek, amikor a magyar résznek a világ bemutatóját nem vállalta föl még a minisztérium se, hanem az itteni szakmai szervezet, tehát a Magyar Kertészek Egyesülete vállalta fel, és ami szép sikereket hozott el. Na most, hogyha nem alakultak volna ki, Hollandiából innét, 1000 kilométer távlatából nem lehetett volna ott megcsinálni ezt a kiállítást. Sőt, ugyannyira mondom, hogy még a holland királynőnek a saját emberei segítettek akkor a magyar kiállításnak, hogy minél sikeresebb legyen, és ennyire a magyarok, a hollandok szívébe benne vannak. És ez... Presztízsé vált Kecel? Így van, így van. Kik voltak azok, Pista bácsit kérdezem, mert ugye a vendégkönyvet gondolom, hogy kívülről tudja, már annyiszor átlapozgatta, hogy kik voltak azok a hírességek, akik meglátogatták már a kezdetektől a virágkiállítást? Én 1983-at említeném példának, a Bolgár Mezőgazdasági Akadémiától. Alekszandr Bajkov, ő kérem szépen a szekűféléknek volt a nemesítője. Eljött Kecelre, és itt bemutató előadást tartott. Hát ez akkor már nagy szó volt. Hát Kecel nem tette be lábát előtte, ilyen szakember. Már is felfigyeltek országosan is. Na most még visszamegyek 83-ra, ugye második éves volt akkor a mi virágkiállítás rendezésünk. Hát kérem szépen, nagyon a vágott virág, a cserepes virág vonatkozásában is nagyon szépen vonultak fel a kiállítók. Mert a világkiállításnak igazi magját tényleg a vágott virág és a cserepes virág adja, mert nem ismertük mi akkor, hogy bazár legyen egy virágkiállításból. A virágkiállítás tényleg akkor a kertészettel, virágkertészettel foglalkozók hozzák el a terméseiket, termékeiket. Na most megmozgatta még jobban a hazánkban a mezőgazdasági szakközépiskolásokat is, tanulókat és a szaktanárokat. Tehát úgy jöttek kezdve, hogy már otthon is készültek szakmailag. Mert ez egy verseny is egyben, ugye, aki állítok. Tehát egy szakmai hétvégét is eltöltek. Tehát és már ilyet tudunk mondani, 83, és az érdeklődés ugye kiszélesedett még jobban országos viszonylatban is, és bizony buszok, személykocsik tömkelege jött Kecelre megnézni ezt a
második alkalommal rendezett világkiállítást. Ennyi év távlatából önt is megkérdezem ugyanúgy, mint Bandi bácsit, hogy hogyan látja, hogy várható-e szakmai erősödés, tehát hogy visszajöhet-e esetleg az, ami a kezdetekben. Hát most azért nem mint futballnyelven passzolom a Bandira, mert mint szakember, most ő országot is járva a szakmában is, hogy látja, kérem szépen a virágkertészet tulajdonosoknál, hogy most felkerekednek, útra kelnek, szívesen hozzák el termékeiket. Egy télen, egy tavaszt teremtettünk be a kiállító terembe. Ami nekünk pénzbe került, azok az étkeztetések, amikor itt voltak. Mert mi azért arra ügyeltünk, hogyha meghívunk valakit, akkor házigazda módon lássuk vendégül, ha ő annyi energiát belefektetett, hogy eljön. És én most is azt mondom, hogy a házigazdának mindig oda kell arra figyelni, hogy az, aki idejön, nem biztos, hogy ő neki nagyobb sansza van abba, hogy elmenjen 100 vagy 200 vagy akár 1000 kilométerre, de nekünk, ha meg akarunk tartani egy rendezvényt, akkor oda kell figyelni. Tehát ha ezeken, visszatérve oda, megint a megújuláshoz, ha ezeken lehet valamit segíteni, és jó átgondolt fiatal garnitúra, hogy ötleteket visz még bele, mert a gibisznek semmi se drága, tehát nem egyszerű valamit másként csinálni. Ezt tény és való, hogy meg kell újítani, ha sikerül megújítani, hogy megint jöjjenek ide azok a látogatók, akik eddig jöttek, akkor én azt hiszem, hogy eredményes lesz hosszú távon. És nem csak 30 évről tudunk beszélni, hanem majd a fiatalok esetleg több évtizedekről tudnak erről beszélni. Az első 4-5 év után átvette a rendezvény feletti teljes szervezést az önkormányzat. Schindler János Kecel egykori polgármesterének vezetése alatt zajlott a Flora virágkiállítás 2 évtizeden keresztül. Elmesélte, hogy ekkor élte virágkorát a fesztivál, de voltak olyan nehézségek is, amelyek bizony okoztak álmatlan éjszakákat. Otthonában fogadott minket, és részletesen beszélt az akkori munkálatokról. A 25. Flora Virág Fesztivál kezdődött el pont a mai nap délelőttjén, és itt a Keceli Hírek cím oldalán is láthatjuk, hogy most zajlik a virágkiállítás. Az ön polgármestersége alatt milyen szervezést igényelt a virágfesztivál, mert mindenképpen az ön neve nagyon erősen köthető a virágfesztivál virágkiállítás megszervezéséhez. Ez tény és való, hogy ez a 25. Flora, de előtte volt 5 alkalommal kistermelők országos virágkiállítása. 1982-ben indították el, megalakult Magyarországon. Akkor, amikor nyitott egy kicsit, nyílt a gazdaság, tehát hogy elkezdődött, hogy nevet maszekvilág, tehát elkezdődött, és Téglás András keceli virágkertész összefogta őket, és egy egyesületet alapítottak. Tehát Kecelamban az időszakban nagyon sok virágkertész volt. És ők indították el a virágkiállítást, először az iskolaépületben, majd a művelődési házban, és 86-ban már a tanács meg az intézményei társrendezőként vettek részt ebben a kiállításban. Pénzügyi meg egyéb okok miatt 87-ben a Kistermelők Országos Egyesülete kiszállt, akkor váltott nevet, és Flóraként kezdte az akkori tanács szervezni ezt a kiállítást. A névváltás az hozott plusz feladatot, mennyi plusz feladatot hozott? Hát egyrészt nulláról indultunk, mert végig kellett járni az országot. Udvarhelyi István igazgató úrral Nívába ültünk, és jártuk az országot, és mindenfelé megfordultunk. Megkerestünk minden virágkertész, meg
ezek nagy cégeket, a Sasa, a Dúbuda, Rozbalink, Cseperi Duna, Kertész, TS, Szentesről, bocsánat, Kertész, a Szombathelyről, és a Termán TS pedig Szentesről, ezeket mind végigjártuk, ezen kívül egy a 80-90 kistermelőnél jártunk, virágkertésznél, hogy jöjjön el a kiállításra. Akkor már megalakult a Virágkötők Országos Szakmai Egyesülete, azokat is megkerestük, hogy ifjúsági meg felnőtt versenyt szervezzenek ide, azokkal is sikerült megállapodnunk, és aki akkor iskolák közül virágkötészettel foglalkozott, azok mindenki eljött. Milyen és sikere volt az első virágkiállításnak? Szerintem nagy sikere volt, az emberek sorba álltak, tehát nem tudtak bejönni. Azt a termet kinőttük, közlekedés utakat jelöltünk ki, hogy tehát egy irányba közlekedjenek. Volt, aki egy órát állt sorba, háromed órát állt sorba, másfél órát, mert akkora tömeg van. És pontosan, ahogy évek folyamán mindig növekedett a létszám, úgy bővült, tehát először szombat délután indult a virágkiállítás, akkor szombat délelőtt átment péntek délutánra, péntek estére átment péntek délutánra, végül átment péntek délelőtre megnyitó. És akkor, mikor megépült a sportcsarnok, a városi sportcsarnok, igazából akkor volt az első döbbenet, mikor ami a művődési házban töménytelen sok virágot jelentett, elveszett a nagyteremben. Tehát akkor megint egy szervezést igényelt, hogy nagyon sokat mozogtunk az országba, és megnyerni a virágtermelőket, hogy jöjjenek el, állítsanak ki. Ami viszont akkor egy kis válságot is ért, tehát maga a virágkiállítás. 91 után fölmalmodtak ezek a nagy cégek, amik voltak. Tehát ilyen, mint a Termál, a Cseperi Duna, a Rozmaring, a Kertésztéhez, meg egyebek, tehát ezek átalakultak, és őnekik már nem volt üzlet, hogy eljöjjenek ide egyszerre. Tehát helyettük lettek kisebb KFT-k, tehát amik eljöttek, meg alakultak, ezek jó rész igazából meg is szűnt, átalakult. És aztán 95 igazából akkor volt a mélypontja egyszer a virágkiállításnak. Hogy jött ki ebből a mélypontból? Mi volt a megoldás erre? Mi lehetett a megoldás? Megint kőkeményen elkezdtünk szervezni. Na most a virágkertészek nagy része azok meg úgy jöttek el, hogy az ember évközben is tartotta velük a kapcsolatot. Tehát ha Pesten mentem, akkor meglátogattam őket, ha elmentünk, meglátogattuk őket, vagy az ország bármelyik részén is arra eljutottunk, ahol egy kiállító, aki itt szokott lenni, rendszeresen eljönni ide Kecerre, akkor bementünk is. Vagy egy üveg bort vittünk neki, valamit, tehát valamit vittünk ajándékba, meg tehát az, hogy valaki decemberben lejöjjön, az egy egész éves kapcsolatteremtést igényelt. Igen, ez folyamatosan. Hát tudni kell, hogy egyrészt a Kertészet Egyetemen minden év szeptemberében rendezett egy nagyszabású kiállítást, időközben Sziget-Szent Miklóson szintén elkezdtek, ami Magyarországon jobb virágkiállítása. Tehát ezek a konkurenciák megjelentek a piacon. Ez anyagi áldozattal is járt, és így folyamatosan tudtuk a nézőszámot növelni, és 2006-ban csúcsosodott igazából ki ennek az eredménye, amikor hiszem 17 ezer fölé ment ismét a nézőszám. 90-es években is egyszer volt egy csúcs, amikor 17 ezer fölé ment a nézőszám. Utána elkezdett egy törés, elkezdett csökkenni. Amikor az embereknek a bizalma eljön, tehát nem azt kapja, amit várt, mert ez mindig úgy működik, hogy eljön valaki, megnéz egy kiállítást, csodálatos, elmondja a szomszédnak, ismerősöknek, rokonoknak, következőben azok is fölkerekednek. Ha most visszagondolom, 90-es években volt olyan kiállítás, hogy fél méteres hó volt virágkiállítás ideje alatt, és mégis eljött 12 ezer ember, akkor tehát látták értelmet, hogy egy szép látványban lesz részük, meg egy élménnyel gazdagabbak, hogy eljöttek erre a kiállításra. Meg hát a másik, amit az országos propagandát Budapesten a sajtóházban rendszeresen sajtótájékoztatót tartottunk, extrém helyeket találtunk ki, például a budai házasságkötőterem, ott tartottunk, és közben mondjuk a virágkötők egy menyasszonyt felöltöztettek virágdíszbe, azért, mert a kiállítást úgy lehet eladni, tehát főleg a fotósoknak. Ha szép fotókat tudnak készíteni, azt újságban meg lehet jelentetni, főleg úgy, hogyha az újság meg színesben is jelenik meg. Tehát elég nagy hírverése volt országos szinten. A
Viradó például rendszeresen eljött ide Kecélyre, a tudósított, Falu TV tudósított országos lapokban megjelent. Nemzetközi visszhangja volt-e? Például amikor Schwarzenbruckkal ugye testvérvárosi kapcsolatot írtak alá, akkor mit szóltak a német vendégek, amikor eljöttek ide először a Virágfesztiválra? Hát elcsodálkoztak, hogy milyen szép, onnantól kezdve minden évben egy autóbusszal eljöttek a virágkiáltásra, tehát mindig itt voltak. Az egyéb kapcsolatok Hollandiából mindig volt egy vagy két kiállító, aki elég sok holland virágkertészt hozott. Ezek elsősorban üzleti alapon, viszont emelték ennek a kiállításnak a fényét. Itt a 80-as években, meg a 90-es évek elején hihetetlen sok üzletet kötöttek. Megjelentek az osztrák Kellékes, aki eljött ide, kiállította, lecsaptak rá a magyarok, onnantól kezdve soha többet nem jött. Ugyanígy a holland virágkertészek eljöttek, elhozták az új virágjaikat, új fajtáikat, ezt a magyar kertészek lecsaptak, megkötötték az üzletet, soha többet nem jöttek azok vissza. Tehát ők mindent üzleti alapon. És azt hiszem, most is valószínűleg ez miatt egy válságot fog átélni ez a virágkiállítás, tehát én véleményem szerint kétszerűen elfogytak a virágtermelők, mint egy említettem is, és tehát most már nincs bázisa ennek a flóra kiállítása. Mi lehet a megoldás? Megoldás. Valami vérfrissítés? Egyrészt vérfrissítés, vagy inkább ezt az egészet átterelni valahogy nyári hónapokra. Nyári hónapokra kitalálni nagyszabású rendezvényeket, vagy egy nagyszabású rendezvényt, aminek egy része lehetne mondjuk ez a Flóra. Most, hogy a Flóra Virágfesztivál zajlik ezen a háromnapos hétvégén, egy picit visszagondolva, mit adott Kecelnek ez a fesztivál, honnan, hova jutott az ön polgármestersége alatt? Szerintem az első, egyszer voltunk kirándulni Szentendén. Minden évben az intézmények elmentek egy napos kirándulással, tehát azok, akik nem önálló intézmények voltak, hanem valamilyen formában közvetlenül a polgármesteri hivatal vagy képviselőtestülethez kapcsolódtak. Mi Szentendén mentünk az utcán, és ott a konflis, nem tudom már ki ott megszólította, hárman, négyen mentek, előtte mentek egy olyan 10 méterrel, és megkérdezett ők, maguk honnan jöttek? És mondják, hogy Kecelről. Kecel! Ott rendezik a Virágfesztivált. Tehát ennyire tudták. Na most ezzel kapcsolódott össze, tehát ilyen formában. Ebben közjátszott az a szerep, hogy őrült nagy média reklámot csináltunk, tehát Kecelnek. Egyrészt, ami motiválta a 80-as években, hogy 70-es években rásították Kecel, hogy kékfényes település. Ez a pálinka főzés, meg minden egyéb következtében rásították Kecelt, minden úgy emlegették, hogy ahol birkatrágyás pálinkát főznek, meg egyebeket, tehát ahol hamisítják a pálinkát. Ez egy rettentő negatív jelző volt településre. Kékfényes község. Kecel, ahol kékfényes község. Amikor elindították ezt a virágkiállítást, akkor ez volt az egyetlen egy olyan kapaszkodó, amivel be lehetett kapaszkodni, hogy változtassuk meg ezt a képet Kecelről. És úgy gondolom, hogy ez sikerült is. Nagyon szépen köszönöm, hogy mindezeket elmondta nekünk. Én is köszönöm szépen. És bízom benne, hogy jól fogja érezni magát a Virágfesztiválon. Igen, lesznek vendégeim is, tehát azok a mindenféleképpen elmegyek, körbenézek. Remélem, hogy látok újat is. Kecelen 25. alkalommal rendezik meg a virágkiállítást az önkormányzat által. Előtte több éven keresztül a Kistermelők Országos Szövetsége nevezte ezt az alkalmat. A kezdetekhez képest nagy változás ment végbe. A negyed évszázados Flóra már több mint 200 000 látogatót fogadott. Polgármester úr, ma 2011-ben mit jelent Kecelnek a Flóra virágkiállítás? A Flóra virágkiállítás már közel 30 év óta minden év decemberében működik. Ezt Téglás András úr kezdeményével indult 1982-ben, és most ez a 25-et tartaná meg az önkormányzat. Ez egy óriási rendezvény, országos hírrendezvény. Úgy érzem, hogy rengetegen szoktak jönni, tehát 10 000 fő fölötti látogatottság szokott lenni minden évben. Ezt akármilyen nehézkes a gazdasági helyzet, úgy érzem, hogy addig, amíg nullára kijön, vagy egy picit is nyereséges, mindenféleképpen meg kell tartanunk. Erre 8 millió forintos keretösszeget állított a testület a költségvetési
koncepcióban, a részletes költségvetésben, és ebből meg tudtuk minden évben oldani, és mindig meg is újítjuk egy picit. És annak nagyon örülök, hogy a Virágfesztiválra hasonló létszámmal jönnek a virágkötők, sőt még többen is. 50 virágkiállító jön, 30 fazekas az ország minden részéről. Az ország mely részéről érkeznek ide kiállítók? Mind virágkiállítók, mind fazekasok? Virágkötők is az ország minden részéről. Bássiskon megyek, Kecskemét, Kiskörről, és természetesen Budapestről, akkor Villányból, Szentesről virágkötők, a szakközépiskolák szakmai emberek jönnek ide. Ez egy jó megmérettetés, gondolom az iskolásoknak is. Vannak, akik először mérettetik meg magukat, és vissza-vissza járnak, és ez egy nívót ad az iskolának is, hogy itt milyen helyezést érnek el. A fazekasok részéről viszont szintén az ország minden terület, 30 fazekas kiállító érkezik durván. Na most sokan nem tudják, csak gondolom, hogy eljönnek a virágkiállítások, és egyszerűen csak élvezik, mondjuk ez a normális, de nem tudják sokan, hogy ez milyen hatalmas szervezési munkát igényel. Mióta kezdte el az önkormányzat a szervezés, a konkrét szervezés? Mikor történt meg az első telefon? Hát igen, a rendezvényszervező, mondta a feleségem, és hát iszonyatos munka, látom, hogy ezt már nyár elején elkezdő, sőt egyeztetése már márciusban voltak a fazekasokkal, a Gombás Attilával, a Virágkötők Szakmai Egyesületének elnökével. Rengeteg kapcsolattartás kell, és nagyon gyorsan sértődnek az emberek, hogyha bármi apróság is elmaradna. Tehát itt mondhatom, hogy 1000 telefonok cserélnek gazdát az egyeztetések során. A Virágfesztivál fővédnöke dr. Kerényi János lesz, kormány megbízott, ő nyitja meg a kiállítást. Ezen kívül a fazekas kiállítást Font Sándor országgyűlési képviselő nyitotta volna meg, őt kértük fel, de helyette Imre Károly úr vállalta a fazekas kiállítás megnyitását. Neki ugye lesz egy előadása is. Őnek lesz egy előadása is, nagy öröm, hogy elfogadta ezt is. Ő a Közművelődési Intézet igazgatója, Bársasú megyei Közművelődési Intézet igazgatója. Ahogy elmondta, hogy ugye mintegy 30 fazekas érkezik, akkor gondolom, hogy nehéz munkája lesz a zsűrinek idén is. Hát az igazság, hogy szakmai zsűri kell, és ez itt megtalálható, az ország egyik legjobb szakmai stábja szokott ellátogatni Kecerre. És Hósa Klára is előadást fog tartani, ez vasárnap előtt 10 órakor, úgyhogy ez is viszi a színvonalat. Mégiscsak a 25-nél vagyunk, a 25. virágkiállításnál ez a szám már magában azt gondolom, hogy egy ilyen országos, sőt volt, amikor azt mondhatok, hogy nemzetközi rendezvénynél igen magasnak számít. Beszéltek-e róla, hogy esetleg tervez-e bármiféle megújulást a Flóra a következő esztendőkben? Pont tegnap voltunk egyeztetni Kovács László úrral, aki a fazekasokat összetartja, és ő a népművészetmestere, és arról szól a történet, hogy különböző előadókat hívnánk meg jövő évben, lenne egy kis színpad bent a Városi Könyvtár nagytermében, és ott folyamatosan több órán keresztül komoly, népszerű előadó művészek színesítenék például ezt a rendezvényt. A virágkiállítás megújítása nem egyszerű, mivel régen 25 évvel ezelőtt nagy cégek, nagy vállalatok jöttek, de ezek fölaprózottak, és a kis KFT-k nem bírják anyagilag ezt a versenyt, és nagyon drága az élő virág kiállítása, de úgy érzem, hogy ezt azért szinten tudjuk tartani. Gondolom, hogy ezekben a napokban keveset alszik, mégis hogy fog telni önnek a háromnapos hétvége? Általában mindig várom, hogy egy héttel idősebb legyek, de viszont olyan gyorsan elmegy, már akkora pörgés, és annyi mindent kell tenni, hogy egyszer észre se veszem, hogy már vége van. Bár van még a plakátokon a 25-ös szerepel római számmal, mégis sokaknak ez a 29. Flóra Virág Fesztivál. Tény és való, hogy átalakult, kevesebb lett a virág, köszönhető ez a gazdasági helyzetnek is. Bármennyire is nehéz elfogadni, hogy kevesebb a virág, azt azért ne felejtsük el, hogy ez az a rendezvény, amely még a mai napig több ezer embert ide vonz Kecerre, és lemerném fogadni, hogy itt kapható a legfinomabb sürgesztenye az egész országban. Önök a Multidézőt látták, 2011-ben utoljára a kollégáim nevében is áldott karácsonyt és boldog új évet kívánok önöknek. Találkozunk januárban, viszontlátásra!